Ha a népszerű koreai arcápolást szeretnéd jobban megérteni, akkor ez a te videód. A koreai kozmetikumok célja az egészséges bőr megőrzése és annak erősítése, és a természetes összetevőket részesíti előnyben. A koreai kozmetikai cégek a fejlesztésekben és kutatásokban világszinten az élen járnak, elég szigorúan szabályozva vannak. Egyrészt az egészségre jó hatással kell legyenek, másrészt ha állítanak valamit magukról, akkor annak bizonyítottan úgy is kell legyen. Fontos itt említenem, hogy tökéletes bőr nem létezik, de ápolt bőr igen. A napi rutin kialakításánál nem az a lényeg, hogy mind a 10-11 lépést betartjuk-e, hanem alakítsunk ki egy reális, a jelenlegi helyzetünkben megvalósítható arcápolási szokást. A koreai arcápolás tehát két részből áll, a tisztításból és a táplálásból. Előbb egy olajalapú tisztítással szabadulunk meg a külső szennyeződésektől, mint például a portól vagy a napvédőkrémtől. Ezután jöhet a vízalapú pórus tisztítás. A hámlasztást én körülbelül 2-3 hetente szoktam alkalmazni, amikor pedig az elhalt hámsejtektől szabadulok meg, és a fizikainál a kémiai hámlasztót preferálom a karcolások elkerülése véget. Ezután jöhet a kihagyhatatlan tonizálás, melyet akár többször megismétlek, attól függően, hogy mennyire száraz a bőröm. A szemkörnyék ápolót én általában a tonizálás után viszem fel, hogy a szemem körüli gyengébb bőr az annak megfelelő tápanyagokat kapja meg legelőször. A koncentráltabb hatóanyagokat tartalmazó ampulla, szérum vagy eszencia fogják a leglátványosabb eredményt elérni. Ezután pedig jöhet a pórus lezáró hidratáló krém vagy más tápláló krém. Végezetül pedig hetente egyszer használok peel-off maszkot, vagy pedig egy fátyolmaszkot. Ha pedig kimegyek az utcára, télen-nyáron használok jó minőségű napvédőkrémet. Ha minden nap törődsz a bőröddel, akkor hidd el, meg fogja köszönni. És persze, ha lehet, ezeket se felejtsd el.